Srácok, én Diás vagyok, és ebben a mai videóban le fogok játszani az éjféli Taco Tuesday-t. Bocs, ha alig hallotok, de hát muszáj csöndben lenni. Szóval kezdjük egy Secret Lucky blokkal. Gyerünk! És... Pot, jó, Fuse-ba jó lesz. És amúgy itt lesz velem Peti meg a Barni. Nem tudom, mennyire halljátok őket. Köszönjetek már be! Ja, hello! Itt Nexron, majd megmutatom, itt bevágtam egy képet egy csatornájáról, szólja. Taco Tuesday! Remélem copyright kapok. Haha. Kus! Itt a taco. Taco! Inkább várom meg, hogy menjen rá taco, aztán meg szar lesz. És akkor lehet, hogy felhozom. Még azt jó lenne felhozni, érdemes. Hát ezt mondom én is, azért veszem meg. Ha rámértek, akkor gatya. Lost Taco is jön. Nem tudom, még van helyem. England game, igen. Még lehet most ebben a pillanatban angol meccs. Itt néztem, de nem tudom, mennyire 0-0 lett, ugye? Gánabot, amit fél időt ilyen 50 percig néztem, hogy dupla volt én, hogy kicsit uncsi volt, de voltak támadások azért. Még mindig ilyen lucky blokkok. Mi az most? Nincs helyem. Mit adjak el még ezt úgy rakom be. Inkább a személyzve, mindegy. Lucky block, jó, és akkor kezdjük el nyitogatni. És ki ezt. És jó, ki csettintett. Na, a Lost Taco-ra ment Lost Taco-ra ment Taco. Na mindegy. Nem nagy bedom. Lesummer Grande. Még van egy ilyen is. Octoblock. És jön belőle kis kutyus, most komolyan. Spawn it. A kódokat hagyjuk. Én a kódokban nem értem, a kódokban szólja. Alig játszanak, nézzétek már szavazatokat, mi a szar? Hogy csak nekem fura? Jó, sushi-nu vagy mi ez? Olyan fura. Én sushi-nut, meg egy oktobolt. Én nem, egy burgert. Crab burger. Oké. Gyerünk már. Ez a kód. Hát én beszubmitolt, én valid kód, mert... Ó, Coffin Snap. Én tudtam, de szerintem teljesen jól értem. Lehet nem értem le jól a... Úristen, de hangos. Bazd meg. Meg fogok süketelni. Nézzük csak, mi a neve. Sold This for Brazil beating school. Aha. Giraffini. Van valami jó. Még Secret block. Vagy valami. Csak ilyen szarblokkok. Csak szarblokkok. Akkor én nem hozok el semmit. Inkább most. Skippelje már, Fuse, még már. Ups, mi van? Mit fejtettél el? Ezt mondom, most mondom. Köszönöm, hogy meghallgatsz. Köszönöm. Mondja, hogy most te miért mondod? És nem tudtam, nem gondoltam volna, hogy akarnának a többiek. Honnan tudja, én most? Sodra, no, én amúgy nem tudom, én nem kedvelem, nem tudom, olyan szar volt. Ez az én véleményem most. Most mi történt? Beraktam a pillanatot? Beraktam. Csak belagoltam. Mit rakjuk be még ezt a hotspotot? Backrooms-ért, tehát jó, akkor melyek a backsokat, de mindegy. Backrooms, ki mondta azt, hogy backrooms legyen? Ezt meg akarom tudni. Mondjuk kinézzem state-ból valamiért. Hagyjam az itt szélni takozzal. Inkább spawnnál le valami jót. Strawberry. Köszönöm, Szemi, nagyon kedves vagy. És most lejön egy tipi-topi taco. Most nem értem, az miért kell leszpónolni, és nem szólok vele. Kokon mangóz, bro. Miért? Most már csak kell balanító, meg fingom sincs, hogy mit csinál. Ja, várjál, kell még balanító, meg mi a neve? Meg Berino. És én szerintem, de azért koncentrálás. Nézzük, de jó, jön egy ilyen What is my name? Szemi, ennyi. De te jó, én beírtam, nagyon. Nem érdekel semmit.
Ott jelenten nem tudtam semmi ott a Vakario. Ez a szor. Most csettintem. Megint nem viszi be a karakterem. És mi van? Jó, srácok, ha kell, még gyors át is hozhatom. De muszáj az összeset. Az jó, akkor lehet, hogy hozom a kis akkomat most azonnal. Vagy a, mi ez meg az a három sávdik. Dik. Eddig a mai eventem, meg a múltkori eventen is én csak ilyen bombálíró Vakariót nyitottam. Semmi mást. Nyugi, nekünk is ugyanígy van. Nem fog semmit sem fogsz csinálni. Mindjárt valami hülyeséget. Ugye elmondja, hogy egy drágón Canelloni, aztán rájön egy Tototosahur. Vagy száma vagytok. Ami az tök jó. Hiszi. Nézzük azt a nézzük azt. Basszak, hogy nem tudom megfogni ezt a kurva brainot. Lul. Totosahurt jönni. Mi van ilyen Panuspino recipe. Surf. És jön, hogy bőven. Gyert berakom, azzal történik-e valami. Az túl lassú. Túl lassú, aznak kurva lassú. Újokat. Nem jól írtam, és srácok, hogy mit basztam el megint. 9. Megint, milyen így basztérek, hogy mit kapok belőle. Úgyhogy jó én most, tehát hogy most berakom minden jómat. Ez kész. Egy... Szokásos. Kuka... Kéne valami billiós blokk. Nem is láttam. Én jelenleg majd mit forramasz még? 4 aztán létász vagy meg. Na, nézzük a kokom. Mi annak is örülök. És bombardíró Vakario. Bazd meg, Sinó, az is jöjjön le. Sushinőt persze, de Coffin Snap, igen. Ezeket tudod nyomatni. Az mi? Nem mondom. Megint egy Giraffiniráti örülnék, érted? Bármi lejöhet, mint nem jön. Az lenne.